Sziasztok, én Déko, kicsit van velem Laci és Máté. Sziasztok. Sziasztok! És most Skype-ézni fogunk egy kicsit a Restonecraft szerverén. Skype-en szerverén. Szerintem hát induljunk el valamerre, úgymond. Laci, képzeljétek, megkapta az új gépét. És azért... Szerintem oda nem menjünk. Ja, amúgy gondolom tudják a nézők, hogy voltunk ott fent. Ja. Oda nem Nyilván menjünk. hát Szerintem. Nézzetek oda. Kasugrás. Nézzetek oda. Hát oda ne! Jó, úgyhogy menjünk másfél, kövessetek. Mert... Várj... Jó van, biztos. Szerintem campeljünk valahol be. És enchant? Ez az enchant rész. 3, 2, ugrás. Gyere. Oké, akkor mi vagyunk csak itt. Én a Deston, nekem ez még teljesen új, mert ezeket én idén meg fogok pályázni. Lagjaim. Jön egy gyerek, megölöm. Meghalsz. Megpász vele, nem Egy ilyen Amúgy, ha Azt megkérdeztük, tudom, hogy milyen hogy texture pack-kel játszok, úgymond már... Mi az resource pack? Ez a- Mi a másik neve, úgymond? YOLO pack. YOLO pack. Ez a másik texture pack, a YOLO. Vannak ilyen olyan szaggatásai, melvért. Azt a fát nézzétek. Melyiket? Oh, LOL. Mi Ez az? ilyen Menjünk bomba. már oda. Jó, van, menjetek én még hátul direkt, hogy nehogy... én itt vagyok. Hú, basszus. Mi ez? Itt egy gyerek, nézzük, hogy milyen szett. De van, lehet, hogy defa vagy basszett. Van nála kardoz, de aztán gyémánt van nála, ha jól láttam. Húha. Akkor nem ér, hát mondjuk hárman. Fakard volt nála, LOL. Gyere, Máté. Vagy nem, ja, azt nem látom, hogy itt. Ott egy tábla, mi van itt? Mi? Itt van egy gyémánt kard. Basszus, az hol van? Ez kell, És jó bepakolok. Én meg most már... Van ingyen Jamie-kal. Na, Ja. Mi? Ne! Azaz megöltem, gyerek. szép volt. Kaptam földi a kardot. Várjál csak. Ott egy gyerek. Elbánok vele. Googoljatok. Ez ugyanaz a gyerek. Csá. Kéne, hol volt ingyen? Gyere, Gyémánt? gyere, Máté, itt van. Diakat. Itt van. Tábla. Hát, ja, itt. Majd aztán gyere le, Máté. LOL, ez szép. Gyertek már le. Mit takjam be, mivel menjek az enchantolt Hol van? vaskardommal, vagy a Hol gyémántkard? Szóval én elcsánolt vaskarda megyek, hátrajuk is van rajta. Oda dobáltam ki a cuccokat, de oda, arra kéne menni lesz. Figyelj, Laci, Tessék. kilőtt meg téged íjjal. Nem senki. Még Egy meglőtt. világban különböztem, gyertek. Én is. LOL, mennyi cucc? Itt a gyémánt balta. Nézzétek, ott van. Figyeljétek, kiveszek egyet, és akkor Aj! szedjük szét. Leestél, Máté? LOL. Aha, Hol van, de nem itt baj. egy csomó gyerek. Nem, És akkor meg félsz. fognak ölni. De már megint más merre mentem, mint amerre mi. Szokás szerint. Loptam egy csomó XP potit. Honnan? Zoli? Zoli? Igen? Adok egy ilyet, de szedd be. Honnan? Szedd meg. Mert leugrunk, jó? Hova? Gyere. Júj. Loptam 64 XP 2 potit. HP maradt. Fúra ment. Meggetted az Itt vannak. Gyere. Mennyi XP? Megölöm, Laci! Hol látod mennyi? Nem lehet ölni? Mi a franc ez? Ez csalók! Ezek csalók, én nem tudtam valami ütni őket. Laci, csomó XP-n van, nem tudok mit csinálni. Megtaláltam az XP potot. Gyere! Laci, ketten támadtak rám! Laci, segíts! Ne! Szép volt, Laci! Ez az! Gyere, Máté! Gyertek el, hozzuk az XP-ket! Tele vagyok XP-vel. Jó, ez már! Máté! Nem tudtam, hogy te vagy. Amúgy pont elfelejtsd, Laci, itt van neked 4x 64. Kösz! Életem volt, mondom. Ezek Tibi. Keresd már Nem XP vagy. potit. Ezt ingyenes itt az XP? Tudom, hogy hol az XP. Ingyenes az XP? Megkereslek. Tényleg ingyenes. Dól. Hol van, Laci? 23 szinten volt már. Várjál, menjek utánatok, csak kéne mondjuk egy kis szett.
valami... Laci, Tök mindegy, mi. hol vagy? Megöltem egy gyereket itt lent. A kardost? De fásat? Aha, azt tudom, azt. Hol vagy, Zoli? Ott vagy mögötte, várjál. Gyere, Segítség! itt az XP. Lol, de jó, ingyen az XP. Basszus, de segítsetek már egy kicsit. Várjál. Mert így most, hogy lelöktél, most nincsen semmilyen tudtom, amivel meg tudjam védeni magam. 1, Gyere, Zoli. 2, XP-znünk kell szerintem. Hol vagy? Itt van, gyere, itt van. Ott a gyerek megint. Azt töltem meg az előbb, úgyhogy megölöm megint. Lement oda. itt egy gyerek, inkább elfutok Hú, ezzel. meg XP-je volt! Nézd oda! Lol. És még itt is XP. Várj, amúgy fenn van az XP. Kövess engem, Laci, nézd csak, gyere. Túl lehet élni, hát gondolom szett nélkül nem lehet túlélni, hogyha leugrok, mi? Oda. Vigyázz, beittem, hogy... Gyémi voltam! Utás! Utána mentél, Laci? Aha, de ott van. Kurva csicska! Lelökött. Én is őt. Bocs, Laci, nem tudtam megvédeni. Vissza tudsz jönni? Túléltem! Rá, pont a pókhálóra ugrottam rá, és ezzel túléltem. Mert beleakadtam. Te már itt is vagy, Laci, a szigeten? Nem, Itt a Máté, gyere, itt vagyok. Hallod, Zoli, Mögötted még Máté, nem szerencsés menj. voltam. ez milyen lovság. Tudod, milyen szerencsés voltam? Máté, fordulj. Laci, tudta meg, van? Nem, mert Legalább- lelökték. Most van egy kis gond, hogy bekempeltek oda, ahol nem lehet menni. De Máté itt XP-zi a helyben, én nem mennék ott XP-zni, ahol vagy. Máté, hol ugrottál le? Hát ott a Jó, egy izénél... gyerek leugrott egy csomó gyémánt karddal, hát ez hülye. Holy shit! Mennyi gyémánt kard nem kell? Az a baj, hogy ez nem olyan, mint a rendes KTP, és így nem lehet megmenteni a... Jaj, mi van arra? Hát én soha az életben nem megyek vissza már oda, hallod. Gyere Máté, védel Máté a XP-zek? Hol? Noob csicska. Nem is gondoltam volna, hogy megtaláljuk a izét. XP. Nem hogy hol van. Nem tudott belőni a gyerek jó kancsal, maradjatok ott. ott vagyunk. Jövök. Vagy mégsem. Mert Mert fel... Jaj, nem visszaszerez. Nem rakták oda ki a jump. Olyan jól kitesztem a gyereket. Jaj. Na, 30-as vagyok, fejlesztek egy diakardot. Fejlesztik, ez nem ház. Töltetlenség 3, élesség 4. Egy kakaszba, azzal könnyen megoldani. adtam már egy kardot. Igazából szedelme. No, látom. De Most És 9, fejlesztek egy... Most csinálok egy... írjátok be, hogy perspawn. mert... Mert gyertek spawnra, és menjünk más mellett. De várjátok, én még Várjál figyelm. csak gyorsan még... A 20-as, nézzem, hogy milyen elcsátot megy a íjamra. 10-esből, 20-asból. Erő 2, jó van. Vár, hozok még XP-t és akkor elindulunk. Hozok Laci neked is XP-t, oké? Adj már nekem is egy díjat, Zoli. Oké, gyere. Hol vagytok, spawn? Nem, még nem vagyunk spawnon. Itt várnak. Hol vagy Máté? Hol Itt vagytok? vagyok. Nézd a neveket. Nem látlak. Nem látom. Ja, itt vagy. Kösz, Várjál, akkor mert... fél. Nem van Golden Edge. Az ki? Videó. Na várjál, per spawn. Gyertek már, nem ma itt vagytok. Én még nem megyek, várjál, csak gyorsan fejlesztem, encsatolom a... Mi ennek a neve, íjamat. Hát, Laci, hol vagy? Trédeljünk. admin fajáknél vagyok itt a spawnban. Admin fejek? Hát én tudnám, melyik az admin fej. Gyere, nézd ki a kaput. Tületetlenség 3, erő 4, ez nem rossz. Na, Halk vagyok, nem talállak. Nézd ki a kapukon. Ja, itt vagy. Ja, basszus. Nem szabad csípte. Tudom. Még az én oldalon Na. egyáltalán. azt Az tudod, hogy... effektel al. Hol vagytok? Most adom Lacinak az XP polit.
Én nekem jól jön, de hogy ti kéregettek. Adtam hógolyót a Máténak. Mártinak adjunk. Nem, más kap egy ilyet. Gondolom valami nagyon rossz lesz. Ja, azt kapja. Az jó. Ja. Az menő. És semmi fegyver hozzá? De, csak azt is külön kell krakitálni. Ja. Felkipók. Ja. Na, menjünk gyerekek. Na, Merre? Én ilyen... Váltok. Meg eldobálom. megy még a Viti? Persze. Na jó van. Hol vagy? Na, itt a go. Mert? Oké. Akartam ütni. De én is leestem. Jaj, Mit csináltatok? Én nem sprinteltem. nem akartam ütni a gyereket és leestem. Na, ez gyors volt. Hát igen. Szerintem itt legyen egy vágás, ameddig felöltözünk meg minden, oké? Jó van, no. Addig is igyatok be egy kávét. Bár ne igyatok meg, mert egy másodperc múlva visszatérünk. Megöltem egy... Na vissza is térnénk. Kérlek szépen, semmit nem tudunk csinálni, mert Lacinak ilyen félórás kitei vannak. Szóval azt gondoltam, hogy a videó végére... De Laci, amúgy akkor tényleg nem tudod ezeket lehívni? Bocs, hogy beleszóltam, Zoli. No problem. De hogyha nem tudod lehívni ilyen... Lehet vagyunk Kisinótra. Szívesen kaptam már. Miért az? Hát tudjátok, Miért az mi? hát tudjátok, amit meséltem, hogy ott van az a rántott hús, a medence. Ja. Aha. Figyelj, csak annyi, hogy szerintem a végére már csak így ilyen ökörködés lesz. Itt van a Totó. Hallod, itt a Totó. Itt egy staff. Kérjél tőle, tudtok? Staffot kérjél tőle, amikor te mindenható vagy. Írok neki Totó. Laci, te tudsz kikikelni engem? Tudok kikelni, mútolni. Mutatj le. Ne, de nem Skype lépén. Jó, akkor inkább indítsd a videókat és... Ó, gyere ide, Zoli, gyere ide! Menj egy pillanat, most nagyon beleértem magam a parkőrezésbe. Mit csinálsz, Laci? Testem. De el akarunk menni aranyalmáért. És akkor XP és aranyalmat utalják. Jó. Gyere, Szerintem a következő videó az olyan lesz, hogy ilyen... Nem live. Nem olyan, hanem hogy olyan arra fog szólni, hogy ilyen normális videó, csak 2 játékot fog játszani lehet, vagy 3-at. Mert én úgy gondoltam, hogy haverokkal játszunk Minecraftot persze. Battlefield Play for Free-t. És... lehet, hogy Chi 1.6-ot. Így összesen. És ide Ja, amúgy nem akartál? vagy a Battlefield Play for Free, vagy az, vagy a GTA Samp. És idét arra nem gondoltál? Bár szerintem amúgy azzal nem akarsz majd játszani. Ja, meg Dragon Song lehet még az is lesz. Na. Na, hol vagytok? Ja, jó, van, jövök. Valami megmutatjuk szerintem az aranyát, lehet, hogy ennyi is lesz a videó. De a következő videóról megígérem, hát nem tudom, ilyen... Hát... Egy pár nap után lesz ez a videó, de nem hiszem, lehet, hogy még ma felkerül az is. De nem veszik hozni a csapatot, ma van egy ma van szilveszter. Azért kívánjunk boldog új évet. Amúgy boldog új évet mindenkinek Ja, és amúgy a izébe, a leírásban megtárgyaltuk úgymond a Lacéknak a csatornájukat is. Bocsánat, lehet, hogy most ki fog szakadni a nézőknek a dobhátjájuk, de ezt most muszáj megcsinálnom. Jaj. Ujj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 j
Volt ide kis Nem veszed? muszáj volt. Spawnon vagy, de melyik spawnon? Hát ahol itt ugráltunk előbb, hülyéskedtünk. Ja, tudom, Gyere. akkor hol van, megyek. Lehet. Mennyire az a gyerek? Ó, megölöm. Ó, de nubó volt, nem tudod megölni. Csé, veszed? Persze. Most azért veszem, hogy... Akkor... Ja, és a... Jó, semmi, nagyon. Vedd el. Vedd már el. Hoppá, mókus. Milyen mókus. Már két fakógat. Ez az nagy horgászbopom. Bár mozzában még szerven lehet horgászni, és akkor lehet nyerni cuccokat, Laci. Rájött. Ezen?
Nem. Sima megy. Azt mondja, megnézzük, Laci? Nem, lehet, de Mátéval már horgáztunk. Tényleg? Milyen volt? Ja, Máté. Máté most, az most nincs itt. Hát Itt hadd, vagyok. tudod, horgáztunk, Igaz. rájöttem. Ja, tudom. Fogad már el. Mindenki basszettes lesz. Figyeljétek, figyelj, iszok egy ide. Ez az, felugrottam ide. Keresem, de későn. Várj, nézzük, hogy egy gyors valami. Az igen, elkezdtem. 5 perces. Mi ez? Ki dobott Nem csak én így? voltam. Tudom, mert neked nem is adtam mérget. Meg kell ennem egy aranyalmát szerintem. Bele. Jó, na akkor megyünk? Ha? Gyertek, kövessük. De várj, Még nekem egy van... kardot még azt Ja. nekem is van. Meg nincs De nekem van kardatok? gyémánkarom, te van chestbe. De azt nem, én azt nem akarom elpodolni. De vigyél egy gyémántot most, ez nem baj. Keresem, de későn. De gyertek! Arra elmegyünk? Várjál? Az enchantot, az azt nem hiszem. Laci, két kardom van, várjál, trédeljünk egy pillanatra, Laci? Csak megnézem, hogy Hol melyik az igazi hova kard. mentetek? Azt Ja, itt trédeljünk? vagytok. Ah, megvan, oké, köszi. Azt meg tudjuk ölni, gyertek. Meghaltam. Basszus. De szerintem ennyi is lett volna. Ja nem, még nem nincs még a videó. Én hülye vagyok, nem meg akarom mutatni az aranyalmát, az biztos. Hallod, ez a gyerek lökött le, aki... Laci, most amúgy ezen a sniper. Gombás szigeten van a Nem, azután. Figyeljetek, a Gomba sziget után pontosan egyenesen neki, annak a Gomba szigetnek egyenesen kell menni, és akkor ott lesz az És ott aranyalma. ingyen van az aranyalma? Aha. Amúgy. Gyertek, most semmit tudsz neki, megyek, mert elegem van. Szóval az szerintem ennyi is lett volna a videó, remélem tetszett, akkor lájkoljátok, ha tetszett. Én Drake voltam, itt voltam a Máté és Laci, Sziasztok. köszönjük, hogy velünk voltatok. Sziasztok! Ja, és még annyi, hogy a boldog új évet, igen, de még annyi, hogy majd akkor nem sokára várható az a, úgymond az a videó, ami mondtam. Tudom, lehet, hogy Csé lesz benne, Minecraft, GTA-en, Amúgy meg is és csinál, majd amúgy meg is lehet csinálhatnád. meg Dragon Slayer. Bocs, beleszólok. Bocs, hogy szerintem megcsinálhatnád a live-ban is, ha megnéznéd, hogy kell, és akkor akár akkor Amúgy 100%, csinálhatnánk live adásban. ja, 100%, hogy lehet, hogy lehet, hogy nem live fogom, nem tudom. Lehetséges, hogy azt már nem Frepszel fogom venni, ma az azért eléggé sokat foglal. Ilyen budi. Mert most ezt azzal veszem, de majd, Na jó. na mindegy, hát majd meglátom.